Szép jó reggelt, fiúk, lányok, visszatértünk a Hogwarts Legacy-vel és a reggeli streamekkel, itt vagyunk újra! Hello, hello, hello! Ja, köszi szépen, Luna, a lurköt, nem tudom, hogy hallasz-e. De ja, folytatjuk tovább a Hogwarts Legacy-t, remélhetőleg. Miért kaptam egy achievementet? És remélem csak a betöltés miatt akad az avatar. Nagyon ajánlom neki, hogy csak a betöltés miatt a jó reggelt. Szia Amy, hello, hello, jó reggelt. Nagyon ajánlom neki, hogy csak a betöltés miatt akadjon az avatar. De nem csak a betöltés miatt akad az avatar. Lehet, hogyha azóta jött ki megint egy update. Úristen, de fel fogom hozni magamat. Milyen achievementet kaptam? Hát egy stroke-ot fogok kapni és elmenjünk lolozni ezért. Miért most kaptam meg azt, hogy upgrade-eljek egy darab ruhát? Kettő pillanat, srácok, gyorsan lecsekkolom a... hogy jött ki patch azóta, frissítés. És csak azért nem izélhat. Nem emlékszem, hogy hívják azt a szart. Csak megtalálom. Nvidia lófasz. Force Experience, azt hiszem. Megint akad az avatar! Szia, megszem, hogy... Gyorsan megnézem, hogy van-e új frissítés. De nem úgy néz ki. Mert nézd meg, hogyha visszatárcázzak a Hogwartsba, akkor utána egyből meghal az avatar megint. Szia, Hug! Nagyon beállításokban nem nyúkáltam a Hogwartson belül. Kicsit lejjebb húzzuk az izét. Effect quality-t. Framerate-et is beállítjuk 60 FPS-re. A nézőid Metint meg Minecraftot akarnak. Hát... Én... Mondjuk Metinezni nehezen fogsz, mert már nincsenek official szerverek Metinhez. Tudtommal. Nem úgy néz ki, hogy helyre akarna állni. Múltkor is streamalvással. Nyugi Hog, nem csak amiatt van oda a streaket. Múltkor voltak problémáink. Például az, hogy a VTube stúdió nem akar működni normálisan valamiért.
Uh... De ja. De lehet, hogy csak benyomok egy PNG tubert, aztán izé. Nem tudom, engem nagyon idegesít, hogy akad az avatar. Főleg azért, mert nem is trackeli normálisan ezért a fejemet. Nem értem, miért nem működik a priority list, hogyha már be van állítva. Szóval ja, várjatok, 2 pillanat, srácok. Azt, hogy újra rakom, megpróbáltam újra rakni megint a V2 stúdiót, de nem hiszem, hogy emiatt lenne a probléma. De legalább szenvedek vele 10 percet, hogy elmentsem az avatárokat külön. Mert szerintem, várjál? Nem, jó, el vannak mentve máshova. Akkor 2 pillanat, srácok, és... Nem tudom, addig közben magyarázok nektek, vagy én nem tudom. Tudok telepíteni közben? Tulajdonságok, nem tulajdonságokat. Én nem tudom bekapcsolni. Mindegy. Eltávolítás. Isten, a telepítés. Ja igen, srácok! Úgy néz ki, hogy... Kómás meg a végén. Remélem, hogy csak kómás a V2 stúdió és egy gyors újra telepítés működni fog neki. Mert ha nem, akkor lehet, hogy kiugrok az ablakon. Srácok, úgy néz ki, hogy az Elden Ring egy kicsit vissza fog térni a csatornára. Mert találtunk egy modot, ami mindenkit nagyon érdekel a csapatból. Szóval... kipróbáljuk a srácokkal valószínűleg. Yeah. Jippi, mint a bogár. Nem gondoltam volna, hogy ennyire várják az Elden Ringet. Hogy ennyire szeretne valaki Elden Ringet látni, még úgy, hogy végigjátszatok a játékot. De hogyha érdekel titeket, akkor simán. Nem emlékszem, hogy mi volt itt. Valamit oda rakunk. Mi egyáltalán? Ez a újraépítős dolog, ez meg a dolgok emelgetése. Let's go. Ja, véletlenül elnyomta egyet, mert a tabban... Megnyomta a tabban! Már felénél jár a telepítése V2 stúdiónak, de szerintem addig elindulunk. Remélem mindenkit írtózatosan zavar. Milyen questjaim vannak? Ja, még mindig ezeket kéne gyűjteni, de lusta vagyok hozzá. Van 2 main questem. Hát akkor menjünk először a Astrology suliba. Miért nem enged ki? Nem enged ki, na végre! Valószínűleg azért nem enged ki, mert be kell tölteni a dolgokat, és közben töltek le. Megfagyott egy pillanatra a játék. Please don't waste that lovely complexion on such a frown. There, isn't that better?
Itt a környéken volt egy térkép, ami felett van egy izé, nem? Húzogatni való. Ha jól emlékszem. Rosszul emlékszem? Lehet rosszul emlékszem, hogy simán kitelik belőlem. Nem is szoktunk sokat rage-elni amúgy, Amy. I cannot do this for all eternity. Itt sincsen. Mindegy. Kicsit FPS hiányos a játék így, hogy töltök le mellette. Még a teaívós suliba. A cache nem régen lett megcsinálva a gép. Nehezen hiszem, hogy csak azért akadna, mert izé. Windows frissítést nem csináltam, de múltkor működött utána egy ideig. Tegnap. Why do we have to take astronomy? It's not even magic. And your reading is the dragon. Rar. That's exciting, I suppose. Perhaps Mikor jön you're össze a due for an két karakter? adventure. Tök, össze fognak jönni. Megjöttem én karakter, srácok! Ladies, Professor Shah, astronomy is not divination. You won't find the mysteries of the cosmos charted out on your palms or at the bottom of your teacups. Alas, the heavens remain hazy to the starry-eyed. Now, if you were to devote yourselves to persistent and painstaking observation, you just might catch a glimpse. With that in mind, please take your telescopes. Tonight we will be on the observation deck. On the observation deck. Arról beszél a Chelsea, hogy az asztrológia nem csak arról szól, hogy a teás csészének az aljáról megmondod a jövődet. Still don't have your own? You can't be the new student forever, you know. You can share with Mr. Takar. Here, I can adjust that for you. No, bring it into focus on your own. Fókusz. Görgővel kell fókuszálni, vagy fel? Ó. Oh. Ez a fókusz! Ez a fókusz! Now, I expect Lejött a all of Vétó you to stúdió. put Ez in volt your a fókusz! stargazing hours outside of class. Is that clear? But, Professor, it's freezing out. Mere cold didn't stop the great stargazers of the past. Look only to the Akkor miért astronomy nem tables fázik? they erected Amúgy throughout the tényleg, arról Highlands, beszél, hogy a which hideg they nem állíthat raised meg minket, hogy millennia ago on the órán very kívül nézzük az selfsame izét, stars csillagokat. above us. Is that clear? Dismissed. Ez az, kávézárcból kell kóstolni. Jósolni. És közben elküldött minket. Oh, hello. I'm Amit. We met in potions class. I'm happy to report that we've yet to have any explosions in this class. Oh, hello, Emmett. Nice to see you again. Did I hear Professor Shaw say that you don't have your own telescope? I have a spare one you could borrow for the rest of term. Aww. That's very kind of you, Emmett. Köszi, Are you Emint. sure you won't need it? Azt mondta, hogy adhat I'm nekem egy It's my own one. teleszkópot. I finally got my hands on the new Celestia Contemplor. You've heard of it, I assume? Let's I go, mean, és mit of course you have. jósolsz It's belőlem, only Luna? the pinnacle of all personal Alkoholista stargazing vagyok, azt mindenki implements. kijósolja belőlem. My old model's not too shabby either. Goblin cut glass, first-rate optical enchantments. Hate to think such a fine instrument is just collecting dust. Well, I... Thank you, Emmett. Think nothing of it. Anyway, the telescope's in the storage room right underneath us. You can't miss it. I have some, reading to finish on the lower deck. Come find me there afterwards, and bring the telescope. There's something I want to talk to you about.
good that did. How am I supposed to find Sirius when my hands are too cold to use a telescope? Fásznak az emberek és nyomognak. Ja, várjatok, meg kéne nézni a VTube stúdiót, hogy működik-e. Ez, hogy majd este megtudom! Miből akarsz jósolni? Luna! A huncut mindenedet! This was his old telescope. Looks practically brand new. A pristine night for stargazing. Tarotból? Á. Perfect night for... Oh. Ja, én is arra gondoltam, hogy tarotkártyákból akarsz I have jósolni. the telescope. It's nicer than I had expected. I would not offer a prospective stargazer a third-rate lunoscope. But there is, something else. Yes? What is it? You remember those astronomy tables Shaw was going on about? It just so happens I've been reading up on them a little myself. And it seems there may be one right here at Hogwarts. I believe we could use it to find hidden constellations. Rejtett csillagképeket akar keresni valami table segítségével. Valamilyen tábla segítségével. Te a fűből. Amúgy fűből kéne jósolni. Egyetértek. Én másfajta fűre gondoltam, de... Akarom mondani, ja igen, fűből kéne jósolni. Oké. Elindult a VTube stúdió. Most rakok egy képet. Visszatálcázok és mindjárt kiderül, hogy jó-e. Nem! Kicsit sem. Szóval, marad a PNG tuber egyelőre. Viszont az be kell lépnem egy Discordra. Bemegyek a dolgozóba. Nem a dolgozóba megyek be, hanem a Twitch live-ba. Talán nem jönnek be a srácok. A CCV vagy a CV az izé? A CV. Oké. Akkor... Ez? Nem. Mi? Várj, mi? Így? És meg... Nem ez? Így. Ráhúzzuk ide. Így mindent láttak. Össze-vissza pörgök. Mehetek a privát... Amúgy tényleg, bemegyek Lunának a szobájába a végén. Privát egyfős szoba. Nem, azért van elég sok hidden szobánk, hogy el tudjak bújni. Ahova csak a srácok tudnak bejönni. Émi. VTube stúdiólag. Köszönöm, majd ránézek stream után. Na, de most bezárunk minden mást. És azzal foglalkozunk, hogy tudjak. Vagy mi, hogy játszunk. A Mátala nem pörgent? Köszi. Köszi, Émi. And you need someone to help you find it. I do. Are you in? No one from the Gobstones Club will go with me. Said they'd rather get Hey, spit at by a storm Bergen! than- Well, they are cowards. Let us get moving while the stars are still out. I'll show you how to use that beszélsz a telescope once we gyávák? get there. I promise. Let's go. No need to convince me. Let's get going. Brilliant. You won't regret it. Shall we? Brilliáns. A Bihans.
Ja, hogy azért gyávák, mert ki kell menni a random a falu szélére. The table is on a castle wall ahead. Look for a stone platform, something that doesn't quite belong. We'll know it when we see it. Onwards we go then. Some say the locations of the tables were originally marked by centaurs for ritual stargazing. Rituális csillagnézésre használták a kentaurok az It's asztalokat. nice having a fellow stargazer to explore with. Happy to be here. It is good to leave the classroom now and then. It's not that creepy out here at night, is it? Nincsféle. Én a The gobstones hentályosból cover szeretném, hogy cowards. jósolj nekem. Here I am, charging ahead. Why don't you lead the way? If you're sure. Én nagyon szívesen megyek előre. Gyere! Péter. Nem ez a gomb? Revelio. Ez a gomb. A little foreboding. A few cobwebs and some dust. Nothing to be concerned about. Oh, of Revelio. course. It's just not as tidy as I expected. Confringo. More Elég cobwebs. ettünk. You don't think any spiders might be Revelio. lurking about? Na, Oh, no. a pók. Not this close to the school, Emmett. Pók. Csávó fél a pókoktól. Itt van az asztalod! Csóka? Hogyan kell használni az astrology table-t? Oh, ja hogy. The constellation should appear near the center of your view. Tudom rotálni. Zoom in, zoom out. Rotételni. Aha. As soon as you've lined up the telescope, we will be able to fill out our star chart. Aha, zoom in, zoom out. Oké, megvan a. Easy. Hát a Luna szobában csak azok, akiknek joguk van, They azok really tudnak are bemenni. gateways to the far stars, just as the book said. And your contribution was invaluable. Rest assured, you shall be credited in my memoirs one day. Na, let's go. Majd Thank you, Emmett. I look forward megnézem to a reading them. memóriádat. And I look forward to writing them. This is only the beginning. You will find more tables like this one throughout the grounds and forest, all beckoning to be discovered by a worthy astronomer. And if I have ever seen one, it's you. Oh, and about my old telescope, don't bother returning it. You should keep it. That's quite generous. Thank you. You are welcome. Azt mondták, It has tartsam meg a... goblin-cut glass and a gobbledygook inscription. I'm practically fluent in gobbledygook, you know. It's all in the throat, really, gobbledygook, you know, and how you pronounce your R's. Anyway, glad our adventure was a success. I will see you soon. Astronomy class. Challenge unlocked. Friday. Megint nem a tabbal kéne izélnem. Megint Sebastiannak kell beszélni! Sebastian! Mi love? Király? Hát meg tudjuk nézni, hogy mit ad, hogyha... Lehet, hogy elmenjünk izélni. Astronomy table-eket keresni, hát ha jól kinézd a dolgot unlockkal. Mibe fáj az unlockolni a sálat? Még 4 astronomy table-t kell hozzá találni. Never do get tired of seeing the astronomy tower at night. What a view.
Revelio. Hello, loot. Add ide. Hogy néz ki a térképen egy astrology szumó? Az ott egy astrology table. Oké. Oké, akkor ide akarok menni. És akkor oda fast-travelünk. Hát... Nem bocsátunk meg, Luna. Hogy merész ezt nem a B csapatra figyelni 100%-osan? Csönd. Au? Au? Az egy fájdalmasan nagy lag volt. Hello, Mr. Astrology It's Table. one of those tables Professor Shah mentioned. Nem is Professor Shah mentionelte, de nem baj. Így fog feküdni. Így. Látod, Luna? Megsirattad Émit! Agonosz mindenedet. Ebből meg egy skorpió lett. Keresünk még astrology table-öket. Már is felejtettem, hogy nézett ki az astrology table? Ah, ott van egy. Na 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 na. Megnézem, hogy veszi fel, jó van. Megnézzük, hogy hogyan néz ki az izé, mert lehet, hogy akkor össze is gyűjtjük az egész izét. Astrology dolgot. Most teljesen fejtetően van. Így. Easy. Ez pedig a Leo. Hát, a legjobb csillagkép. Csak szólok. Nem emlékszem, hogy kell harcolni. Mert mi baj van? Ja, azért mert nem találtam meg az astrology-zét. Csak elhittettem, hogy nem tudom, hogy néznek ki az astrology dolgok. Ja, itt nincsen több.
azért mondani, hogy tier 3-nak nincs bocsánat. Na, hát. De én nem kértem, hogy legyen tier 3 amúgy se. Kipoénkodtam. Mondtam, ha támogatni akarjátok a B csapatot, vegyetek nekem ezrőszként. Nem. Nem. Y-t akartam nyomni kétszer. Hogy van? Top 3. Haha! Te van sebeiket! Így is sokat fizettél a csapatba. Ott van 2, akkor ennek így kell fordulnia. Már túlforgattam. Így. A kentaur. Mi szégyen? Te már így is eleget fizettél a B csapatnak. Meg igazából Csicsis undorítóan sokat fizetett a B csapatnak. Starkik, Liglug, mindenki, aki adott pénzt a B csapatnak, az már túlzásba vitte. Vagy hát a B csapatnak nekünk, de értitek, mire gondolok. Tudom forgatni a térképet? Nem tudom forgatni, ezt nem direkt jelöltem meg. Kell még Astrology, Cumo. Ja, hogy ez a terület még nincs is unlockolva ráadásul. Nem baj? Hello there. Szia Bill, mi a helyzet? Hogy vagy? Ruins. Biztos, hogy még van itt Astrology, hogy is hívják. Csak nem fedeztem fel. Lehet körbe kéne repülnem egyszer a mappon. Itt van még egy, amit felfedeztem. Cserébe nincsen meg a fast travel, de környéken bárhol megvan a fast travel? Nincsen. Van még egy Astrology Cumo. Itt van egy fast travel is. Bevásárolgatunk? Bevásárolgatunk? Na király. Generális Kenobi. Menjünk kidurrantjuk azokat a lufikat is. Hogyha már itt járunk. Ó, hogy repülés közben a Revelio megmutatja, hogy mi hol van. Az mondjuk király. Mert amúgy is megmutatja a Revelio, hogy mi hol van, de... Arra gondoltam, hogy hogy ugye az ilyen pontokat, amiket ezt lehet tenni. Van még egy... Valamit megöltek a hátam mögött. Vagy engem akartak megölni a hátam mögött. Hogy tudok gyorsan menni? Valaki emlékszik? Ó, balklik. Na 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 na.
Oké. És megvan. La certa! Megvan az 5. Megvan a sál, amit unlockolni lehet vele. Azt hiszem itt. Ja igen. Ó. Oh. Ja igen, megvan a sál. És még 5, és gondolom még 5 lesz majd. Nézzük meg, hogy néz ki ez a sál. Ez. Hát ez... eléggé meh. Ja, ez a sál volt ez. Van egy ilyen asztrológiai sálem is. Eléggé meh ez a sál. Van borzos izém is. Borzos. Ennek rossz a színezése, haló? Miért ennyire izés, bordós, amikor ilyen szürkésnek kéne lennie? Hát... én még nem hallottam embert így hívni izét. A telefon szexet, de oké. Hogy így is mondhatjuk, vagy így is lehet mondani, Luna. Telefonban együtt alszatok. Ocean Brewing. Nem használok spelleket, vagy izéket, potioneket. Azt teltem maxos. Ezek nem nagyon kellenek. Ó! Mondjuk azt még lehet kiveszem. Ó, várjál! Ja igen, ezt akartam, hogy ilyen robbanó hordóvá tudjak változtatni embereket. Ötszáz tonna egy kukorica. Pár tonnát vágja. Oj. Mert most éppen mit mondtam meg? Ó, most egy egész csapatot el tudnék lakni. Mindegy, megtartjuk egyelőre azt az 1 pontot. Kinevű karakter kijelentéseitől. Van egy sidequest. Miért van itt egy sidequest is? Kettő... Valószínűleg ezen a részen még lesz egy... Úristen! Ezen a részen még... Úristen, miért van itt egy ekkora rész még? Ha. Miért ilyen nagy a térkép? Meg szerintem itt is lesz még egy, meg ott az erdőben is lesz még egy. De egyelőre csak 2 van, és lusta vagyok megcsinálni mindet, szóval... Kivesszük. Menjünk vissza a Hogwartsba questezni. Menjünk a Nightkeeper. Meet Nettie, near the... Menjünk, találkozunk Nattival. Ne. Haló! Hova el kell menni? De, fejjel lefelé vagyok. Rátapadtam a plafonra, valami problémád van vele? Néha, amikor nagyon unatkozom, akkor szoktam lógni.
És atya úristen, mi van itt? Várunk. Tegnapi ló... Ó, ne is mondd a tegnapi lót. Psst, over here, quietly. Hogy ez a saját? I'm glad that you received my owl. We need to stay low and remain quiet. Natty, what's going on? Why are we all the way out here? As promised, I did some investigating to find out what Harlow is up to. I followed him to the Hog's Head. I noticed him reading a letter. All I could see was that it was signed by and bore the seal of Victor Rookwood. And Úristen. one other thing. Harlow mentioned you to his colleagues. They did not mistake you for someone else, did they? No, they didn't. Rookwood and Harlow are after me. Why did you lie to me? Azért, mert nem akarom elmondani azt, hogy izé. Professor Fig told me to keep things quiet. But I know I can trust you, Natty. Rookwood and Harlow want something Professor Fig and I found at Gringotts. When were you at Grimgott? Én nem akarok bízni a csaj. Miért bízunk meg mindenkibe? Egyedül Sebastianben kell megbízni, és mit lát? The portkey brought us there after the dragon attacked our carriage. What on earth? There's one more thing. It's a bit odd, if I'm honest. Professor Fig says I have a rare connection to a powerful form of ancient magic. Akkor mondjunk el What does mindent. that mean? I'm 3 évesen certain that I can megvertem trace valakit, mert elvette a and I've babámat. cast magic I Meg can't hasonlókat otherwise is mondjál neki. explain. I know that's a lot to take in. It is. And I will have more questions. Csak hogy értsétek, srácok, For akik now, nem it's beszélnek safe to say angolul, that Rookwood and Harlow elmondtunk are a mindent a threat to both csajnak. of us, to all of us, and we can help to take them down for good. That letter is the tangible proof that Officer Singer needs. It is why I followed Harlow here and why I wrote to you. I need your help to retrieve it. Király. Miért nem megyünk egyből a börtönségen? Directly to the ministry. Do you think they will listen to a student? Only Officer Singer can start an investigation. The ministry will come in later. Miért nem mondjuk el a minisztériumnak? Azért, mert a minisztérium nem jön. És akkor... Miért akarsz You Rockwood seem to be után very menni? determined in stopping Rookwood and Harlow. Why? I knew men like him in Uganda. I know how bad things can get if they are not stopped. It's a long story. One I promise to share when we have more time. For Hát- now, let's do what we came to do. Az a tábla az csak akkor van, amikor nem én streamelek. És ja igen, Voldemortban lehet egyedül megbízni. I'll help you find the letter, Natty. I'm glad to hear it. First, we must access the Mi nem castle. tudunk nemet mondani amúgy I'll a check the csajnak? main gate. Nem, nem You can segítek, find menjél the other way egyedül. in. I do not see any guards, but we should still try to be as quiet as possible. Harlow is here after all. Csöndbe kell lennünk, mert Haló is itt. A lyukas itt van. Revelio. Az ott mi? Ott van valami. Nem tanultam meg, hogy nem? Nem. És sose tanulok a hibáimból. Ezt gondolom... Kihúzni nem lehet? Dehogy nem. Guardian Leviosa. De én nem akartam levionálni. Revelio. Ezt kivisz az izéba, a helyből. Nem tudom már hol vagyunk, de... Menjünk tovább erre. Lumos. Mert van itt egy láda, haha! Az a csengő, amire gondolok, Émi? Vagy az olyan csengő, amire gondolok? Összegyűjtöttem a csigákat.
Nem látok még ellenfeleket. Ez mi? I wonder. That didn't work. Perhaps something with a bit more force. Persze, hogy lökni kell, nem húzni. That did it. Leviosa. Professor. Here. Nem lehet kihúzni? Ja nem, csak izé. Előtte van egy saláta. Wingardium Leviosa. A salátáknak. Accio. Wingardium Leviosa. Nem tudok meg felmászni. Kell még egy. Nincs még egy. Várjál. Nem ezt akartam, nem ezt akartam, nem ezt akartam. Van egy olyanom, hogy ez. Hogy talok egy ilyet. Nem lehet elforgatni. Leviosa. Oh! Oh! Sikerült! Mindent értek, Émi. I need to find a way into the gatehouse to open the gate for Natty. Miért nem nyitja ki magán? Ha én be tudok jönni, akkor ő minek jönne be? Vagy miért a főkapun akar bejönni a csaj? Nem működik a kettes gombom, csak szólok. Hogyha bent googolok, akkor nem működik a kettes gombom. Dead end. Ah, Must be another way in. nagyon okos, nagyon okos. Accio. Előbb mentem be a főbejáraton, mint hogy... Vagy én előbb mentem be a bejáraton. That looks as if it might raise the gate. Üzenet. Hogyan tudom megakasztani? Mi csak viccelsz velem? Jaj, csak be kell raknom a másik spellt is. Bla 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 I bla. knew you could do it. This way. I will get the door. Volna ugyanott jönni! Ah! Azt én is meg tudtam volna csinálni! Mi? Majd abból! That is the main keep. My guess is that way. And the letter inside. We'll need to be careful once we get... I hear them. Yeah, restrain the beast! Highwing. Do you know that hippogriff? Get these things back.
Oké, most már meghalnak, csak szólok. I get the evidence and you free that hippogriff. Agreed? This is our chance. Go! Na, most már van hasznom belőled! Blast it! There's got to be another way to get up to the roof. Somewhere. I hope Natty stays out of trouble. Eddig mi haszna? Igazából mondottam volna egyedül azt is, hogyha izé. Revelia. Na, most már vannak ellenfelek is legalább. Gondolom, ezt le kell lökni, mert miért lehetne húzással megoldani ezeket? Revelia. Pam pa pa pam pa pa pam pam pa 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 69 goldot kaptam. Aquí. Guardian Leviosa. Leviosa. Not the safest place to sneak into. Revelia. Oké. Eddig jó. Revelia. Utalunk? Let's go. Revelia. Ennyire messze nem akartam elküldeni. Nem akarok hazudni, de az biztos, hogy egy jót repült a pali. Witcher 2-ben volt egy küldetés, hogy messzebb az épületben nyisd ki az ajtaját, hogy be tudjál menni, úgyhogy az ajtó nyitva van. Ennyi! Menjél be, hogy be tudj menni! Azt sem értem, hogy egy csaj miért nem tudott jönni utánam. Hello, Amora. Ja, várjál. Hogy is volt? Meg kell találni azt, hogy izéka. Itt? És ott. Revelia. Loot? Ó! Az meg lehet jól is néz ki ez a kesztyű. Meg biztos, hogy jobb, mint ami nálam van jelenleg. Ó! That looks fancy. Dueling gloves. Ráadásul mennyi sarucimhoz, akkor maradhat. Tömövegből gondolom nem találtunk jobbat, nem? Hát, azt a palit átküldtem a következő faluba játszani. I hope Natty's having an easier time of it. Ebből a kettes log! Vissza kell jönnöm ide a lootért. Miért érzem azt, hogy Nettit elkapták? Csak azért, mert ezt mondta a karakterem, hogy remélhetőleg van egy könnyebb ideje, mint nekem. De miért kellett feljönni? De nem menj le! Akkor már, ha feljöttem? He. Ó, látom, hogy mit kell csinálnom. Miben fogadjunk, hogy ezt nem tudom ki. You're going home in a wooden box! De megy érte? Loud as a troll you are.
Show yourself. Gyerünk már, mozdulj meg! A lost moon calf, I bet. Someone messing about. I've heard centaurs quieter than you. Akkor jó. He's weak. Yes, he is. When's the last time you saw him catch a fish? Spends more time in the things. Hát... Jó, ez a lopakodás dolog. Figyeljetek, hát itt nem fogok tudni... Ó, level 1-es lap, de be tudok menni. Így. Revelio. Szerintetek át tudom húzni magamhoz azokat a lootokat? Nincsen rához több szükségem. Add ide a másik lootot is. Másik sem van szükségem. Mondom, erre kell tovább menni. Deke was right. We need to save you from these barbarians. Hogy kellett izélni? Állatokat táskába rakni? Kellett hozzá egy táska. Meg vagy! Kis haver! Téged is megmentünk! Ő is megvan. Őt is megmentjük. Van még valaki? Revelio. Nem úgy néz ki. Két hippogríf. 0 Phoenix. Oké. Nem kell félni, megmentettük az állatokat, srácok. Ezen kívül itt nem volt semmi. Na majd arra kell tovább menni. Nem biztos. Erre egy loot van. Meg egy üzenet. Titkos üzenet! Astrid! Hát itt az izé... Így neveld a sárkányodba is megjelenik a karakter. Keep an eye on my stash, eh? Manfred elrejtette itt a cuccait, amit valaki átvert őket, szóval ellopjuk a cuccait.
Oké, mi jobbulást. Vagy nem tudom, nem emlékszem miért mész Dokihoz, de ha jól tudom, akkor megbetegedtél. Highwing. Hi, It's Wing! all right. There we go. There you are. Come on. Hello, more. Ezt én is meg tudtam volna csinálni. Hurry. Let's go, Highwing elkapta. Itt is játékot rendeztek. Piu, pum, pum, ó. Azok nem csak sima lövések voltak. Hogy került rá a másik izére? Hú! Let's go! Hogy kell lefelé menni? Így kell lefelé menni. There's the Hogwarts Express. Must be returning from an unscheduled run. Őletlen elszkippeltem egy kis izét. Mert meg akartam volna tudni, hogy hogyan lehet izélni. Fly slowly, descend, ascend. A space-e kéne ascendelni, de azt nem tudok. Ugye? Ja, space-e kéne izélni. Madaragolunk. Megint megjelenik a polipa víz felett? Először, amikor itt repültünk, akkor kinyúlt a polipa vízből. Oké. Mekkora egy poén lenne, hogyha lenne egy sidequest. Láttalak repülni Csikocsörön! Amazing. De hova repülünk? Incredible, isn't it? Hol megyünk? Jó, de az a magyar fordítás miatt volt olyan, amilyen. Köszi Csikocsör. How exciting. Oh, it was exhilarating, wasn't it? I wasn't sure we were going to make it out alive. There was no need to worry. I had it all under control. Were you able to find the letter? Summoned it straight out of Shit. Hallow's hands. Legalább I will megszerezted az say, I izét. did not expect to see him cast the killing curse at us. He won't forget this. Be on your guard. Of course. What did the letter say? That Rookwood's looking for a phoenix. Not sure where he will find one. But it also included Hallow's orders to inspect that castle for the poachers. Enough to connect Hallow to the crimes. I shall deliver the letter to Officer Singer. She'll have to do something when she sees it. Phoenixet keres Rockwood, Tell mint a me, csaj. where did you meet these hippogriffs? I've only met Highwing before. Poppy introduced us. Poppy Sweeting knows a hippogriff. Of course she does. Poppy will be relieved to know that Highwing's safe. I came to the right person for help. My mother will be worried. I must go. Seek me out soon. I shall have much to tell you. Megkérdez, hogy csináljam meg a te feladatodat. És ki használja, érted a madarat? A lusta mindenét. Jó item unlock. De még egy szegény madár item lett belőle! Hogy tudok leszállni rólad. David tudok dismountolni. Táskába vágtam a madarat! Halló! Jól emlékeztem, hogy nekem van ilyenem is. Én ezt akarom használni. Igen, ismerem a Biomutant.
Van egy kicsi inventory slotom még. Táskába vágni dolgokat. Jesus. Látunk egy pár levelet még. Jó, igen, még mindig egy level viszé. Azt kéne tolnom, már végigjátszottam a játékot, az a baj, hogy nem lenne annyira érdekes, mint amikor először játszottam vele. Ezek vannak még a táskámban jelenleg. Például egy hipogrif van a táskámban. Ja nem, ezek nem a táskában vannak, ezek az izében vannak. Ezek a zullok voltak, ugye, amiket megismertünk állatok. Kombat. Elég embert töltöm meg ahhoz, hogy kapjak még egy extra kinézetet. Úristen, mennyi questem van. Talk to Deke. Megint sidequestek. De szerintem nem megyünk sidequestelni, hanem megyünk a main questtel tovább. I have learned of a wizard who is being harassed by Hallow. He may be able to provide the evidence we need to take Hallow down. We should speak with him together. Meet me at his home. When you have a moment, please stop by the Room of Requirement. Deke tells me he has something to share with you. Deke miért nem tud I üzenetet assume you küldeni? have news regarding the goblin you mentioned. Why don't we meet at the map chamber to discuss that and our next steps? Oké, menjünk sidequestelni. Menjünk pókot ölni, vagy nem tudom mi ez a Deke-es küldetés. A Room of Requirements-be. Hogwarts map. És ez a chamber. El is felejtettem, hogy most már vannak állatok. Jó, Dick, mindjárt beszéltünk, csak szabadon engedek pár állatot. Hogyan kellett szabadon engedni az állatokat? Hát? Csikocsört is belakhatjuk ide? Nem. Valami számít, hogy fiú és lány, ugye? Akkor már gyűjtünk izét. Tessék kaja. Meg... Tessék kaja. Ó, nem. 5 keféjük, a másikat kaját adjuk. Mert még mindig a bajlós zene, nem is vagyok harcban. Inni. Mindent megetettünk. Erre mi van? Miért van itt felfelé egy út? Ennyi? Itt van egy ilyen... Rá ne nézni az állatokra hely. Ha, ott van valami. Ott fel még van valami. Akkor már összeszedjük.
De mennyit cucc van itt? Haló? Lehet tudni? Egy barlang is itt. Van egy barlang is itt. Igen. Nem tudod, ki... Te nem tudod az e-mail címet jelszavát? Ki nem tudja? Lemaradtam. Túl régen néztem a chatet. Azt hiszem egy állatnak kéne valahol lennie, talán. Haló? Te miért megetetve nem voltál? Etetni nem etettem állatokat? Ja, etetni nem etettem állatokat. Mi? Tessék, food. Tessék, food. Bocsi, nem akartalak meg, de... No! Watch! Gyere vissza! Tessék, kaja. Interact. Collect. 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 Azt hiszem minden kézzelve van. Megetetve és begyűjtve. Ja, király. Rá lett csapva a fenekemre. Revelio. Találtam lépcsőket. Öntönek van valami vízes és megetni? Akkor jó. Összegyűjtünk mindent. Revelio. Úgy látszik, hogy ennyi. Gondolom nem lehet felugrani. Nem. Hát technically fel lehet, de nem lehet. Szerez hát mind. Csak te és én. Mi győzünk a legvégén. Ó, te igaz barát. A győzelem vár ránk. Pokémon. Azt hiszem, hogy összegyűjtöttünk mindent. Innen. Revelio. Ja, nem látok semmi mást. Akkor jó. Látom én, vannak itt is. Pokémonos utcait. Jó, Dick, mindjárt beszélgethetünk, csak elrólunk most dobba. 2 pillanat és itt vagyok, srácok. Addig hallgassátok a zenét, amiért valami még mindig fighting music van.
Na, hello, srácok, visszatértem. Nekem a stream nem szokott maga akadni, csak maga az avatar, képzeld. Akárhányszor valami izével játszok. Igazából mostanság mindennel. Tegnap azt hittem, hogy megcsináltuk, mert tudtam streamelni. Vagy tegnap előtt Baldur's Gate-et ugye, de ma megint akadt az avatar a Harry Potter mellett. Amúgy hello. Szóval segítesz? Jó. Hello Dick, mit szeretnél? Hello, Deke. Professor Weasley said you wanted to tell me more about the loom. Ah, hello. Yes, about that. Deke has had a thought. Van rá esély, de az a baj, hogy ugye a V2 stúdióban így is már... Ha. A cuccom nincs elódva kicsit sem. Na mindegy. Mit akartam mondani? Seems the room thinks you need more space for your beast. Hogy így is sok pénzt adtam a V2 stúdióba, hogy utána akadjon. Now, Deke knows how you can test the item of clothing that you enhanced in the enchanted loom. And perhaps help an old friend in the process. What do you mean? A house elf named Tobbs works for his master retrieving leech juice in a cave near Hogwarts. Tobbs' master doesn't let him leave the cave, and Deke knows the cave is infested with spiders. That sounds awful. It is. Deke hasn't heard from his friend for a while now. As the item you wove in the loom has an enchantment that might be useful, Deke thought you could test it whilst checking on Tobbs. Megtalálom neked Tobot, nem kell félni. Leave it to me, Deke. I'll find Tobbs for you. Oh, thank you. Please let Deke know what you learn about Deke's old friend. Szóval most, hogy arrébb pakolta, ez mi? Ide kell jönnöm? Ide kell jönnöm. Hoppá. Nem ezt a képet kell megtalálni? Nem. Hol kell menni Tick barátjához? World map. Nagyon kapkodok. Semmi nincsen. Nem hiszem, hogy kapkodnék. Sidequesteket csinálnak, azokon meg gyorsan végig kell menni, igazából ennyi. Pogitti! Who says crime doesn't pay? Arachnofóbiásként lehet, hogy tényleg ez a legrosszabb küldetés. Menj el pókokat ölni. Úristen, mennyi pók! Ne, kaják vannak nálam! Ez, meg pókokat megyünk ölni, szóval valószínűleg ez is jó lesz. Oké. Megmentjük Tobnak a friendét, vagy Tobot, vagy kit mentünk meg. Revelio. Confringo. Revelio. De jó, nem etetik szegény Tobot.
egy hétig, mert 3 izéval misszeltak volt, tehát... Timmy! Tobbs' master is awful. Tobbs? Tobbs? Deke sent me. Are you in here? Revelio. Jövünk ide először. 40 gold, meg egy csiga. Nem lehet sem erre úszni. És ahogy mi a helyzet veled, Mina? Arra felé? Ha meg itt vagy. Revelio. Confringo. Incendio. Égesd már ki, na végre. Hát el lett pusztítva az a pók, a pici pók. Őt nem lehet elpusztítani. Ő ölhetetlen. Ja, azt kérdeztem, hogy Mizu. Haló? Nagy pókica. Nagy pókica, gonosz zene, nagy pókica, gonosz zene. Még fejjel a falnak. It looks as if Tobbs was here some time ago. He must have headed deeper into the cave. Így, mindent összegyűjtünk. Tudod, mélyebbre ment a barlangban. Szét vannak kapva az emberek. Így. Több nagyon... Yahoo! Yahoo! Kill it with fire! Pixel tűz! Nem egy tűz vagyok! Haló! Kikérem magamnak! Miért érzem azt, hogy sokan arachnofóbiás van itt a chaten? A Pack barlangban. Még valószínűleg az, hogy pirosak a pókok, nem pedig pókosak, az segít. Arra kell tovább menni, szóval visszamegyünk előtte. Úristen, ez a repedés. Péter, srácok, amúgy, ha megnyugtat, azért nem lesz a csatornán Subnautica soha, mert az meg az én fóbiám. Ugye a mélységtől, meg hogy mi a fene fog bekapni alóla. Meg lettem bonkolva. Csap, csap, csap! Mellé ment egy... Az igen. Fejezetten... Ahogy téged úgy is ismerlek minden, mint aki izé. Au?
történt? Nem tudom, hogy van-e beállítás, de én nem vagyok arachnofóbiás. Azt tudom, hogy izéban van. Lethal Company-ban van beállítás arachnofóbiára. Meg Grounded-ban van beállítás. De biztos van benne izé beállítás arachnofóbiára. Vagy nem biztos, hogy van beállítás sem, hogy... Legalább a cuccokat nem kell újra összeszedni. A hidagtól. Oh. Azt hiszem izéba is van. A Forestbe is van arachnofóbiára beállítás. Az Isten tudja, mire van arachnofóbiára beállítás. Szóval mi lenne, hogyha most nyernénk? Hello. Nagy pókot keresem. De miért a pici pókra használod el ezt? Gyere ide! Lelöklek a nagy pók után, csak szólok. Mert valamiért az működik, hogyha lyukba dobod a pókot. That didn't sound particularly reassuring. Ez belőlük rák. Na, ez nem rák, ez kiskutya. És aki tudja, hogy ez miből van, az öreg. De egy igazi csed. Kis cica? Miért jön egyre több izé? Nagy pók? Úristen, ez világít is. Oké. Okay. De... a jó Isten! Oké. Okay. Jól emlékeztem, hogy ezzel nagyon könnyedén meg lehet ölni őket. Miért jön még több pók ezért? Rossz gombot nyomok. Au. Vagyok csapva! Haló? Bosszag. Gurulj! Jó, gurulok én! Utálom ennek a játéknak amúgy a harcrendszerét. Fúj! Főleg azt, hogy telehány enemikkel. Öt nem lehet felgyújtani? Szórakoztató, szórakoztató. Szóval még egyszer. Hogyha a pók csapni akar, akkor csapni fog. Understandable. Ja, tudom. Itt egyből támadni fog a pók. De hogy esélyem sincsen izélni. Nem tudok dobálni. Ez még a kis pókok nélkül is nagyon nehéz harc lenne.
kilométerekre rá teleportálunk move, ugye? Az jó! Az jó! Az a dodge-omnak a végére ugrott! Szerencsé, hogy be vagyok stackelve dodge-okból. Dodge-okból! Köszönöm, ez volt az utolsó. Persze, hogy summonolja a többi kis szár. Oké. Nem space-el, dodge-olok! Nem space-el, dodge-olok! Kilométerekre rámogrik. Ez itt a nagy fok, megjött a nagy fok. Oh. Ne a kicsi pókot a háttérbe! Oké, azt hiszem a nagy fog meghalt. Hú, de utálom a pókokat! De utálom a pókokat. Most is elszak, nem olvastam a chatet egy ideje. Kurul, gyerünk. Poco is közben. Milyen paca? Igen. Nem tudtam, hogy a Kirit Fire-ben, mint ahol pókokat kell ölni, ott konkrétan van arachnofóbiás kikapcsolós dolog. Senki nem tudja mi, hogy miért félnek a pókoktól. Csak félelmetesek.
Igen, pontosan azt mondom, paca. Fogcsipés az, ami miatt fél valaki fogoktól. I mean... Miért? Tehát, hogy akkor a kínyoktól ugyanannyira lehet félni, vagy bármelyik másik izétől. Szerintem a szúnyoktól is lehet félni, mert az is kín. Oh no. I have a feeling that house elf is Tobbs. Too much stuff. Oh, ne! Left here alone with the spiders. Tobbs meghalt. Revelio. Egy perc néma csend, Robert. Revelio. Merre lesz a kijárat? Loot. Szegény Tobbs. Itt jó kis aranynyarasak. Nem tudom. Nekem semmelyikükkel nincsen bajom. Jó, mondjuk a nagy pókokkal nem akarok találkozni. Ott is inkább attól félek csak, hogy izé. Ugye vannak mérgező pókok. Nem is mondanám félelemnek, inkább csak nem akarok meghalni. Seems I'm back at the entrance to the cave. Mondd. Nem kéne elmondani, hogy izé? Levelősiki pólót nem... I levelősik és póló nem lesz. Izés póló lesz majd. Vagy olyan... Body pillow lesz, ahol az egyik avatar az egyik oldalon, a másik avataron meg a másik oldalon lesz. I'm back from the cave, Deke. Wonderful. Deke hopes you gave Deke's best to Tobbs. I'm sorry to tell you this, Deke, but Tobbs is gone. It seems he was unable to avoid the spiders in the end. Oh my. Deke was afraid of this, alone in that cave for so long. Oh, poor Tobbs. Deke and Tobbs once shared the same master. When he died, we were separated. Deke always wished Tobbs had been sent to Hogwarts too. Deke feels lucky to serve such kind witches and wizards like you. Deke will miss his friend dearly, and will raise a glass to him with a heavy heart. Legalább már nem fighting music van. I'm truly sorry about your friend, Deke. Thank you. You are very kind. Deke could use some time alone to think, if that's all right. Még veled Dick. Várj, nem, Dick, ez itt van. Tobbs. Igen, body pillow lesz. Úgy beszéltek a srácokkal, hogy enyém lesz a body pillow. Többit meg majd meg kitaláljuk. Ide is állatokat tudok megidézni. Ó, ide is állatokat tudok berakni. Ó, ide tudom berakni a nagy állatokat. Say hello to my little friend. És most megint berakom a kefét meg a kaját, hogy utána... Kaja neked is. Mondjuk tőled már megkaptam a cuccot, de mindegy. És akkor nem fogok tudni majd ráülni a... felmountolni rá, mert hogy kiraktam a táskámból. De elvileg. Akkor jó. Igen, tudok rajtuk lovagolni.
Mondjuk nem itt bent, hanem... kint, de elvileg valahogy meg tudom idézni. Elvileg valahogy. Mondjuk itt az óceánparton én is lennék, haló? Hányire jó hely ez már? Itt nem lehet lejjebb menni. Pár lyuk, ahova el lehet menni. Értozatosan akad? Hát jobb képet kéne venni. Ott van a loot! A túloldalt! Na jó, először visszamegyünk a túloldalra. Úszok egyet az óceánban. De gondolom máshol kell felmászni, de... Ja, itt. Na és akkor... Virsli új telefon, billentyűzet. Ott repül a madár! Vagy a zizéka. Mountom. Itt hagy minket. Jövök, loot! Hello. Van benne egy... archway. Várjunk! Idekintre is tudok építkezni? Ezt ki kell próbálni. Ez? Floor? Rész floor? Lowstone. Ha! Idekint is tudok építkezni. Tudom rárakni a flort, de miért ilyen messze van? Nem tudom rárakni. Mi van még? Lower walls, high floor. Ha. Tudok rakni egy egész izét. Mi van még? Ó, majd lesznek ilyen... Lehet majd keféltetni az állatokat. Játszani velük. Automatikus etető. Ha. Tudok kutat rakni. Tudok üllőt rakni, tudok tököt rakni. Ide rakok egy kutat. Bele tudom rakni ebbe? Nem. Mi van még? Van kerítések vannak. Van méhész izé. Úristen, de csúnya.
Egész elég szavakat. Understandable. Ground surface. Ez mit akarhat? Tudok fát rakni ide. Annak kettő közé be tudom rakni. Nem tudom berakni az izébe. Wow. Milyen másik fajta ground surface van? Van kavics, másik fajta kavics, harmadik fajta kavics. Tök field. Ilyen izéka. Egy ide meg egy mondjuk oda. Ha. Na jó, nem kéne játszanunk vele, mert így is rengeteg időt elteltettünk már a játékkal, úgyhogy nem csinálunk semmit. Madár. És még itt van egy loot valami szerintem. Ja. Revelio. Lower Ark. Na jó, menjünk vissza. Még van egy pár sidequest, amit meg kell csinálni. Menjünk, beszélünk Sebastiannel. Beszéljünk Sebastiannel! Hát ha megcsináljuk a Sebastian-os küldit, aztán ennyi lesz már a... így reggelre. Aztán délután jövünk a srácokkal, lehet, hogy Elden Ringgel. Ennig kell beszélni Sebastiannal. My love. Ups. Untrekkeltem véletlenül. Szóval. Ez csak elég közel lesz hozzá. Hogy virslő plusz telefonbillentyűzet. Hogy ezek így működnek együtt ezek a szavak. Anything to do with Salazar Slytherin is worth the risk. I can't agree. And I'll not say a word more. I'm sorry. I won't give up. Mit akarsz csinálni, Sebastian? What were you and Ominous speaking about? He's being ridiculous. Apparently Salazar Slytherin had a secret scriptorium here in Hogwarts. Ominous swears it was used for the dark arts, so he wants nothing to do with it. I reminded him that Anne needs a cure. This scriptorium could hold the answers we need. Ominous is right. Meddling in the dark arts is dangerous. There's more to dark magic than people realize. The Gaunts know this better than most. Perhaps I've spoken out of turn. Ominous's family history is personal to him. I'd like to know more about it, if you wouldn't mind telling me. I won't repeat it. Very well. But do keep this between us. Kicsiket könnyen Ominous megviszik learned bennünk dark magic from his Sebastian szerintem. parents. Are you familiar with the Cruciatus curse? Podcastot hallgatni. Jó kis podcast. Srácokkal gondolkoztunk rajta, hogy lehet, hogy nekünk is kéne kezdeni egy podcastet. Cruciatus, igen, tudom, az a... Correct? The Cruciatus curse, also known as the torture curse, inflicts excruciating pain on the victim. Apparently, his parents and older siblings had no qualms about casting it on muggles for sport. Ominous described the sound of the victim's cries as horrific, so the first time he was asked to cast it himself as a child, he couldn't bring himself to do it. As punishment, his family cast it on him. The anguish was so bad that when asked to cast it again, he relented. I have repeatedly assured Ominous that he did what he had to, but he still hasn't forgiven himself. How horrible. Poor Ominous, he was only a child. He shouldn't blame himself. After that incident, the rift between Ominous and his family only grew.
That is until I came along. Every moment he isn't at Hogwarts, he's with us in Feldcroft. Ominous trusts me. And more often than not, he winds up listening to me. I'll remind him of that when I follow up about the scriptorium. Nem tudom, attól függ, hogy Watch for my fog. owl. I'll have news soon enough. Attól függ, hogy jár-e achievement azért, hogyha nem tanulod meg I'll őket. make Ominous understand. He'll change Vagy his hogy mind. ugye nem használod őket a playthrough során. Jó varázsló vagyok. Azután majd lehet utána kell nézni. Már mindenki befejezte az evét. Ennyi volt? Csak beszélnem kellett Sebastiannal? Beszélünk a gyerekkel. Meg még kell találnom izékat. Holdakat. Lehet, hogy meg is sétálunk egy kört a világ körül akkor. De most még mindig itt van. Revelio. Itt már nincs semmi. Festival Station. Akkor nem is megtanulni akarom, Sebastiannak akarok segíteni. Revelio. Még egy-két dolog, amit össze lehet gyűjteni. Ezt miért jelzi még mindig, amikor már kinyitottam? Revelio. Na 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 na. Hello, jöttem lopni a cuccokat, köszi. Viszlát. Nya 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 nya. Revelio. Nem tudom, honnan jön a hang. Revelio. Még feljebb lenne. Haló? Nem közeledek. Revelio. Megvan! Akkor menjünk fel a legtetejére.
Revelio. Ugyanígy járok. Revelio. Kell lesz erre. Van lent egy izé. Amit még nem csináltam meg. Hát ilyen. Lumos. Ilyen világítós dolog, ez fent volt valahol. Revelio. Lumos. Gyere, pillangócska. Mi? Nem mondod? Azért mondom. Na, még egy megvan. Még akkor felfelé. Revelio. Hát ha itt fent hagytam valamit. Szerintem ide fentre még nem mehetek. Not certainly sure about that. De nem vagyok benne biztos, hogy beengednek az igazgató úrhoz. Tudod, nincs semmelyik rá achievement? Akkor lehet, hogy megtanulom őket, csak nem fogom használni. Csak azért is izéljek. Ugye, hogyha tovább viszi Sebastiannek a küldetését. Revelio. A szemem! I pressed ominous regarding Salazar Slytherin's scriptorium, but my efforts were in vain. Meet me outside the Slytherin common room. We need to talk. Hát, szobájába akar vinni Sebastian. Akkor menjünk. Igazából nincsen kedvem majmokat kerül. Megint csak, úristen, meg kell tanulni a krúziót. Jó. Arra fogunk oldalazni, de közben felfedezzük a területet. Ez a terv. Revelio. A Slytherin common room előtt. Na, mondd, mit akarsz, Sebastian. You're here. Brilliant. Ja, gondoltam, leülök egy kicsit a földre, még ide érsz. I received your owl. What happened with Ominous? I told him none of us will be able to avoid dark magic forever. So the more we know about Salazar Slytherin and the dark arts, the better prepared we'll be. Unfortunately, only a Gaunt knows the location of the scriptorium's entrance, and Ominous won't tell me.
Perhaps I should have a chat with Ominous. You? Biztos nem. I Utál suppose it's Ominous. worth a try. But don't get your hopes up. Ominous is annoyingly stubborn. Nothing new. I know where he is. I'll lead you to him and then leave you to it. Come on. He's this way. Beviszel a Slytherin izébe? Engedj már be a Slytherin izébe, ha? Mit szólsz hozzá? Keep an eye out. Never know who's watching. Although that hasn't stopped us before. Strictly speaking, it has. We were caught. Damned poltergeist. Such a nuisance. There he is. Good luck. Ott van valami What are you doing összetörve. here? Oda majd mindjárt elmegyünk. Hello, Ominous. Do you have a moment? What is it? What have you and Sebastian been up to now? Please, Ominous. I confided in you before about what happened with the Undercroft. Sebastian simply wanted me to have a safe place to practice some spells, to try and catch up to the other fifth years. He didn't think you'd mind. I suppose that makes sense. It's just Sebastian's been pestering me lately about something and I'm frustrated with him. Don't tell me he's still going on about... What was it? A scriptorium? He told you about that? He did. We were talking about Hogwarts founders and he mentioned it. Wouldn't say much more, though. Yes, well, he seems to think it contains the answer to saving Anne. I think it's likely full of dark magic that is better left untouched. Wait, you've never been inside? Of course not. I only know about it because of my favorite aunt, Noctua. She thought like I do. Didn't agree with the family on the use of dark magic. In fact, she'd hoped to convince my family that there was more to Salazar Slytherin than worshipping pureblood status. She'd heard of this scriptorium and thought its contents might shed some light on him. She even found the secret entrance in this very corridor. She wrote regularly to my father about her efforts to gain access, and then she simply vanished. No one else ever tried to enter. Azt mondta a csávó, hogy nem ért egyet azzal, hogy a családja a kruciátus szátkot használja, és hogy a nagyanyja se, azt hiszem az a fordítás, se ért egyet, ő pedig a nagyanyja meg is találta az izét, mert a csávó meg nem is kereste ezt a rejtett dolgot. That is a bit unnerving. I suppose even if it might lead to answers about what happened to your aunt, it does pose a risk. Aunt Noctua went down this path with good intentions and lost her life. I don't want the same to happen again. You don't know that history will repeat itself. Besides, you said your aunt thought like you. This could honor her memory, get you answers about Slytherin, and Sebastian answers for Anne. Your aunt pursued this alone. We could do it together. I see what you've done here, and I confess, you've convinced me. I didn't think it possible. Very well. I shall tell you what I know. Fetch Sebastian, I'll wait. I hope we don't regret this. Sebastian, over here. These braziers grant access to the scriptorium. Now you'll share? You wouldn't tell me when I practically begged. It wasn't you who told me what I needed to hear. Opening the entrance has something to do with freedom. Something's happening. Hát ez írtózatosan nehéz volt. Dark, ominous corridors. My favorite. No comment. Remember, come on, that was a good one. Oh. Ja, melyik az összerakós? Ez az összerakós. Someone was actually listening. The rubble formed a relief of a person facing a snake. That must be the voice I hear. You hear a voice? It started when you repaired that relief. I hear a whisper saying, "Speak to me." I'm a parcel mouth. I can hear and speak Na de jó, to kígyó snakes. beszélők van. Nearly all known parcel mouths are descended from Salazar Slytherin. I'd like to be able to talk to snakes. You might not want the ability to speak parcel tongue. It's often associated with dark wizards. I haven't spoken it in ages, but I'd wager if I speak it now, the door will open. I'm hoping you're having second thoughts. Believe me,
I am having thoughts, but I'm still convinced we should go ahead. It's ironic. When I left home, I vowed to leave the dark arts behind, and yet here I am. Stand back. I can't believe I'm doing this. Hogy szusziha, szasziha, szuhúsziha, szihi. It worked! Ominous, you possess a rare ability indeed. Between the two of you, I'm starting to feel left out. Between the two of us? Never mind. There's no clear way forward. Revelio. Like a maze. Salazar Slytherin most likely wanted this to be difficult to solve. The door we came from, it closed. Revelio. And there's more than one gate ahead. Then look closely for clues. Ez a fal túloldalán van. Revelio. Reparo. Nem, ez véletlen volt. Dial requires focus. Aunt Noctua said the same. It may take practice to solve it. That didn't sound good. Oh. Salazar Slytherin didn't make this easy. Okay. This is looking rather dire, isn't it? You sound surprised. We're in a maze designed by Salazar Slytherin. Van rajta egy kör valami, meg egy végtelen jel. Kör valami, végtelen jel. Oké. Look in a mirror, Sebastian. Matching the symbols did open it. Was about to do that myself. But you got to it first. Oké, idegesít, hogy nem látok. Lumos. The meets the eye. Nocturne. Ez a nagynéni az Your izének. aunt wanted to change your family's traditions. She did. And she was my favorite person in the world for it. Hol a következő ajtó? Itt. Ki van kaparva egy ilyen macskaszerű izé, meg egy téglalapszerű izé van még. Another welcoming sort, was he? Egy macskaszerű izé, meg egy téglalapszerű izé. Ott volt a téglalapszerű izé! Sheesh! More difficult, but we've made it this far. Don't give up. Szóval. Van egy macskaszerű izé, meg egy téglalapszerű izé. Oké, ez nem az. Az baj. I imagine the speeds vary and symbols differ for every dial. Lumos. Akkor másikat kell gondolom, macskaszerű izé, téglalapszerű izévé tolni. Ja. That sounded promising. Another dial solved. Impressive. Nice work. Lumos. De jó, közt, mondatába vágtam. Search each corridor. It may not be obvious which leads where. Körcsik meg egy illuminát izé. Ilyen, oké. De ott volt! Most már megkapom a sebződést. It seems the dial moves faster than before. Perhaps check you're matching the correct symbols. Okay. Excellent work. We're another step closer to the scriptorium. Lumos. I spotted something ahead. Looks troubling. Az egy Dark Souls summoning, Stein. The gate!
I think we're locked in. Again. Then Salazar Slytherin is not yet finished with us. Úristen, meghalt Ominous. A skeleton. And Noctua's last journal entry. She mentions being trapped here, blocked by an unforgivable curse. This is where she died. This is where we'll die. I shouldn't have listened to either of you. Ominous, I'm truly sorry about your aunt. But I know what to do. It's going to be difficult. You said you know what to do. Tortured faces on the door and Crucios etched into the stone. My guess is if we cast the Cruciatus curse, the door will open. That's why Noctua died. She had no one to cast the curse on. Ominous has the most experience with this. He should cast it. You seem to be in Ominous's favor. Will you ask him about this? He does seem a bit cross with you. I'll speak with him. Good. Work your magic, so to speak. Wish we had some liquid luck. All of this could have been avoided. Ominous, I hadn't imagined we'd end up trapped like this. Salazar Slytherin did. He's to blame for many unimaginable things. I overheard you and Sebastian, and I won't do it. The Cruciatus curse is pure torture, I would know. Sebastian told me little of what happened when you were young. Sounds as if you had no choice. Should have known he would have told you. And one always has a choice. I'm as guilty as the worst of my family. Unforgivable curses won't work unless you really mean them. I had to want to cause pain, and for that I shall never forgive myself. That spells the reason I have no family left. You and Sebastian will need to sort out another solution. Arról beszélnek, hogy ugye az ajtók nyitása csak a Crucio átokkal lehetséges. És hogyha kikasztolod a Cruciót, utána örökre megbánod, hogy kasztoltad a What do we Cruciót. do now? Ominous is not going to cast the Cruciatus curse again. Ridiculous! As if dying in here is a better option than casting a damned spell. It's up to us. I can teach you Crucio, or I can cast it on you. Wait, you didn't say you knew how to cast Crucio? Because I'm not sure I do. Ominous knows that, yet he's left us no choice. I don't yearn to follow in Noctua Gaunt's footsteps. I think I can cast it if I have to. Oké, megtanuljuk a Cruciatus átkot, de nem kasztoljuk ki. Egyszer saját I során. want to learn the curse, but I won't cast it on you. You need to cast it on me. I shan't forget this. Kattint, space, F, bal kattint, space, kattint, space, F, így. Még menthettem volna előtte, hogy megnézzem, hogy instant achievement van-e. I'm ready. Alright! Ne kérdezd meg! De akkor az utolsóra meg kell ölni valakit, hogy tovább menjünk? That pain. It was excruciating, but I'll survive. Let's keep moving. We made it. We found Salazar's sanatorium. I can't believe we're here. Ooh.
Új kesztyű. Dark Arts Dueling Claw. Jó, hogy ez meg fekete. Jó, most már nagypok is benne van a bestiaringbe. Van egy-két új kinézet, a nagy nem hipogrif, és ugye a szalazáros dolgok. Revelio. Azt jó beleszőrcseltem. Then akarnak ott viszont a reason Ó, ez a levél ugye a Chambers of Secretsről beszél, hogy hívják azt? A titkok kamrájáról beszél, hogy el kell zárnia egy bizonyos lényt, hogy mert hogy a többi vezető, ugye Salazar Slytherin nem ért egyet a többi alapítóval, és ő úgy volt vele, hogy kell valami, ami a gyenge embereket elpusztítja. És ugye ez volt a kígyó, ami utána a Chamber of Secrets-ben meg lesz dölve. De nem. Sebastian, ominous. There's a book just here. You found something. Nem ért egyet Salazar Slytherin Let me ezzel. know what's in it. I'll wander around a bit. Szegény vakcsávó. Annyira nem vándorolj el, légy szíves. Meghalsz ki. Looks like a spell book of some kind. This is incredible. A Hogwarts founder's possession. What an honor. Still can't believe Ominous never told me about his aunt and what she found. What I do with every book? Read it. And confesses his parents were brain back early on. But I can do that later. For now, I say we explore this room. It's breathtaking. Lélegzettel állítta. I don't want to leave, but I owe you. Both of you. Without both Ez of egy you, ajtónak néz we ki never amúgy. have made it this far. We were lucky. We could have died. We must swear never to do this again. Ja, hogy ez a kijárat. Itt hagyom őket. Nyomta egy pizzautat rájuk. Mész hazafelé még? Ominous. About your aunt. Please, Sebastian. I meant what I said before. We swear, right now, never to engage in anything to do with dark magic again. Understood. I'm truly sorry about your aunt, Ominous. I suppose after all this, I am grateful to know what happened. Thank you. Mit csinál ez? Várjál.
hogy ez beállítja, vagy átállítja hozzám az embereket. Impérió. Isten se tudja. Ja, irányítod az embereket. Oké, össze vannak rakva itt a dolgok. Mindig van egy level up-om, de szerintem azt még mindig tartogatjuk. Akkor milyen questem van még? Az elveszett gyerekkel kell beszélni, meg mindig kell nézelni. Nincs ködben elveszett gyerekekkel foglalkozni. Ne vesszenek el, lol. Menjünk a main questre. Revelio. De nem szabad elfelejtenem, hogy írnom kell valakinek Facebookon. Revelio. Irányba megyek. Ott van a fal túloldalán egy láda. Hogy tudok oda menni? Engedj oda! Ez nem a... De ez az. Lumos. Confringo. Lumos. Mi ez a hely? Revelio. Urá, játszok Mihály játékaival. Revelio. Revelio. Nem tudom, miért van kijelölve, hogyha ezek nem lehet velük semmit kezdeni.
Revelio. What do you want? Várjunk, csak oda be tudok teleportálni. Ja, mapping chamber. Ez a chamber meg mindig You jól would néz be ki. wise not to underestimate this student. Their aptitude for magic is beyond anything I've ever seen, and I've been teaching a long time. It is a joy to have such a student. It can be. There you are. I received your owl. I was able to speak with Lodgok, the goblin I mentioned before. What did you learn? He and Ranrock were close once, but they had a falling out. You believe he can be trusted? Ja, I believe bízunk he's a trustworthy, goblinban. yes. He seems sincere, and Serona Ryan trusts him. Very well. Supposing he can be trusted, will he help us get to Ranrock? I retrieved a stolen helm that he hopes to return to Ranrock in order to regain his confidence. You have been busy. Let's hope your efforts result in our learning something about Ranrock's plans. Lodgok did mention that Ranrock is searching for something, but he couldn't say what. Perhaps that helm will yield some answers. Ranrock is searching for something. I feared as much. I've heard an unusual amount of activity, goblins and wizards, I surmise, when visiting my portrait at my castle. Rookwood Castle? My former residence, yes. That castle is also the location of your next trial. Hogy megkaptuk. You didn't see anything? Speak with anyone? I did not. In fact, I did not make myself known. I only recently returned there and did not recognize nor trust anyone that I heard. I stayed out of sight so as not to tempt my portrait's destruction. I'm sorry to tell you that Victor Rookwood, evidently your descendant, is a dark wizard in league with Ranrock. My descendant? A dark wizard? I'm afraid we've no time to waste. Despite the obstacles that clearly await you, you must get to Rookwood Castle immediately. Not only is it the location of the next trial, it is home to a source of power that would be devastating in the wrong hands. I do wish we had the luxury of time. However, I do not doubt your abilities. Find my portrait there as soon as you can. Very well, sir. I'm on my way. Best of luck. Elküldtek megint térképet keresni, vagy No time to képet waste. keresni. I'll meet you at Rookwood Castle. Oké, szóval Rookwood Castle-be kell menni. Miért nem trackeli a questet? Na végre. Jaj, 2 pillanatos jövök, srácok.
Na. Visszatértem. Jaj. Aloha Mora. Ilyenkor lepattan a másik zár is. Az igen. Why, it's how nice of you to stop by. Why can't I hit you? No! I won't rest. Nem, ezt a gombot akartam nyomni megint. Ezt a gombot akartam nyomni, és láthatatlanság. Loot. Over here! Nappal jövünk ide! What's going on here? Professor Rookwood was right. The place is crawling with Victor Rookwood's lot and Ranrock's loyalists. They're working together, all right, but it is not a friendly alliance. I'm sure you'll agree that we need to find a way in other than the front gate. Let's go. Én beszeretnénk menni. Guns blazing a front gate-en. We could take every child we find. Cool. Sounds like a lot of work. Perhaps we just tell him we looked. Yeah, if he asks. It does sound easier. Let's do that. Megbeszélték a goblinok, hogy izé... Hogy sokkal könnyebb nem azt mondani csak, hogy néznek a utánam, mint hogy engem keresnének. You can't stop Ranrock's rebellion! De jó, hogy leveszi a láthatatlanságomat, mert izé... I'll take them all. Let me have a way with it. I'll kill you when I Mennyire szomorú lenne, hogyha szétkaptam volna őket. Up there. That's our way in. Így lesz majd a bejárat. Szeretem, hogyha forszolja a játék rám, hogy harcoljak. Amúgy. Na. Welcome back. I wouldn't have to dig if you could simply manage to bring me the child.
We wouldn't need the child if you hadn't sent a dragon to retrieve the container I spent months and countless ministry favors tracking. You let them board the carriage. My options were limited once I knew it would be inconveniently beyond my reach at that infernal school. Have you not acquired enough power here? I allowed you to tunnel under my family home. Allowed me? You are here only because you are descended from a keeper and may at some point inadvertently become valuable. We had an agreement. I will share with you the power that I discovered if you locate the stores of magic that are yet to be found. So, unless you want another demonstration of my power, a power that you one day hope to wield, bring me the child. Megbeszéltek, hogy akkor kap csak erőt, amit tud használni ugye a goblinka, a varázsló, hogyha megtalál engem. And Ranrock knows about the keepers. Yes, I caught that too. Professor Rookwood said that you'd understand more once you complete the next trial. Let's get into that És most meg kell találnunk a következő triát, hogy... Van 2 ellenfél, és van egy csomó loot. Ugye nem fogja megint a nyakamba forcolni azt, hogy harcoljak! Ja. Nincs az a Isten, hogy a nyakamba forcol. De utálom ezt a játékot! I'd say you were trying to lose. Nem tudok kifutni. Gondolom, hogy nem csinál ilyen gonoszságot a játék, hogy a nyakadba forcolja, hogy harcolj. Perhaps not the best place to be caught alone. Miért tenne ilyet? Akármelyik játék is. Mi lenne, hogyha raknánk stealth-et? Tele van az inventorim. Ráadásul tele van az inventorim. Minden zöld cuccot eltörlünk. Ez a 3-szor csak elég lesz egyelőre. De jó, hogy tele van az inventorim, ezért... Any special words you want me to pass on to your mum? Most nem vett észre. I don't mind breaking a few bones if there's a few... A lamb to the slaughter. You will regret coming here. Revelia. I don't want to work with goblins. Not now, not ever. Na, most legalább stealth-elünk, I guess. I may go to Hogsmeade later, stir up some trouble. They need to be reminded that we're still running things. You haven't had... When we're done here, I'm going straight to the Hogshead. Lower Hogsfield needs some stocks after our little visit. One of the best meals I've ever eaten. Revelia. I don't trust Ranrock, I'll tell you that. What was that? Freighter, I brought every traveling vendor that passed through here. Someone there?
over here. Ah! I'll bury you in the deepest vault. Reszeteljük őket, menjünk reszetelni őket. Mert nincsen kedvem harcolni egy olyan játékban, ahol nem jó a harcrendszer. Ja, természetesen le tudnak fészelni. Hol? Egyet se látok. Wingardium Leviosa. Patrol. Waste of my time. Can't hide from me. There you are. Now to finish the job. Lettem bonkolva. Ledocsolta az izémet. Faults on electricity. Expulso. Is that the best Hogwarts after all? Aj. Mizoémi. Nagyon szórakoztató a harcrendszer ebben. Eddig legalább volt a fejem körül jelzés, hogyha nyomnom kellett volna az izét. Ja persze, és innen kezdjük az egészet. Legalább már lootolni nem kell újra. Any special words you want me to pass on to your mum? Oh, try not to make this too easy for me. Stop right there. What the fuck? Oké, tartott mire megjöttek. It's exhausting. Standing here all day waiting to do Rookwood's work for him. He can fight his own battles. How did... Ministry's never done nothing for me. Rookwood will reward us for our loyalty, don't you fret. They don't seem to carefully in Hogwarts. Can't say I blame them, what with all I've done there. An aversion to the dark arts merely highlights an immaturity of thinking in my mind. De miért pont ott ezt meg? Let's finish this job and be done with it. Waste of time, this is. Do you remember the first life you took? Say what you will about Belgrave, but the estate is spacious. I know you're there. You should never have come in. Expulso! Quite conductive, aren't we? Expulso! Expulso! Flash of inspiration! Expulso! Expulso! I don't Revelio. Time to teach some. I shan't be having none of your nonsense. Leave me like that again and you'll soon find yourself with now. Tudom, hogy kedvem megint.
Nekivágtam a falnak. Hadd ide lootot. Revelio. És hadd ide lootot. A Flora Fedora. 27 főt, iszak, igen, kocsi. Nem figyeltem a chatet. Megint. Ambush 3. Ez ambush 3. Ah, oké. Revelio. Arra nem lehet menni. I suppose that's the quick way down. Ah. Careful now. Sikerült kinyitni? Sikerült kinyitni elsőre. Hát jó. Revelio. Oké, erről jöttünk. Goblin tracks. They're a step ahead of us. Let's see where they lead. Csak nem fog egy barlangba is forszolni arra, hogy harcoljak, ugye? I'd seen Bakar's tower countless times. This must be it. The store of magic and the source of Ranrock's power. It looks empty. If they've taken all of it, why are they still here? Ranrock said there's more to be found, and if he's right about that, it may or may not be located here. Wherever it is, we need to find it before they do. Where is that portrait? I heard something. I was hoping that was you. Nem is lát! Professor Rookwood, the goblins and dark wizards who've overrun your castle are digging for stores of magic and have broken open some sort of container. No. Things are more dire than I could have imagined. If, as you told Percival, a goblin in his vault was wielding a powerful magic, then they have somehow learned. It cannot be. And sir, they know you were a keeper. Ranrock used the term. This makes no sense. How did... We shall discuss this later. Right now, you must complete the next trial. Ah, ik maar ready. Just tell me where I need to go. The power you stand to wield must first be fully understood. The trials will ensure that. Power without knowledge is dangerous indeed. In the wrong hands, we will simply have to outwit Ranrock and my unfortunate namesake. Very well, Professor. Tell me where I need to go. I shall reveal the path. Professor Fig must leave you now. Hát akkor Professor Fig, majd jövök.
I would join you if I could. I shall await your arrival in the map chamber. Oké, cső. Oké, elteleportált. Azért biztosra mentünk, mert őt bírjuk. Rebellion. Oké, a továbbjutásra már megvan az út. Most vagyunk a piros oldalon. Itt nincs semmi, bent nincs. Rebellion. Az a láda a másik világban. Az. I need to reposition that pillar to climb out of here. Perhaps the archway is the answer. Oké, most visszajöttünk erre az oldalra, és fel tudunk mászni. E to Z. Aztán itt reszetelve vagyunk. Megint ez a remekül mozgó lépcső. Hát fent van egy loot. Arra is van loot. Másik univerzumban se kapcsolsz be. Pénz volt benne. Blocking the path. I'll need to move it. Inventory megint full. Actually? Azt hiszem megvan, hogy mit kell csinálnom.
Fogom. És áthozom ezen a kapun. Nem jutottam ki ezt a ládát? Volt benne, wow. És akkor ezt így rá tudom rakni. Rá tudom rakni erre. Erre fel tudok mászni. Hát tudok ugrani. Vagy béna vagyok. Az is megfelelő opció. És teljesen reszeteli ezért a dolgot. Vagy pedig, ami még működhet, amit előtte kipróbálnunk, az az, hogy van nekem egy olyan képességem, hogy ez. Még nem így, hanem... Nem, ez mindig ugyanúgy fog állni, wow. Oké. Okay. Szóval még jobban sültem, mint gondoltam. Ó. Hogy alapban ezt kellett volna csinálni, IT. Hát túl gondoltam a dolgokat. Let's go. Megint egy valóaggal kell harcolni. Jaj, de örülök neki. I guess ezt megérdemeltem. Próbáljunk meg újra. Akkor. Szóval, megint egy lovaggal kell harcolni. Rakjuk a slash-et. Szóval ez ki van húzva nekem upgrade-elve. Ugye? Ja. Az baj. Oh.
Tudom, azt nem tudok ütelni. De ahogy látom, ennek mindegy. Akkor valószínűleg nem ez volt a főbossz. Revelio. Nem lehet menni, ahogy látom. I believe I need to proceed to the left here. But how? Ennyi? Megvan. Meg kell mindennek mozognia! Revelio. There's a pillar here, but no ledge near it for me to grab onto. Aj, de jó ez a játék! Ó, de jó! Ennek nincs idézője, szóval Hitting those marks will just dangerous. át kell There's a way forward from the other side of this one. húzni ezen, át kell jönni, aztán vissza kell rakni. What? Hogy utána visszamenjünk. És fel tudjunk mászni.
Ha. Tudtam én, hogy még láda is lesz itt elrejtve. Mondjuk helyem nincsen hozzá már. Revelio. Inni. Valószínűleg arra kell menni, szóval megnézzük, mi van erre. Ó, nem feltétlenül kell arra menni. Öröm az öröm. Akkor megnézzük erre, mi van előtte. Á, oké, láttam. És így meg is van a loot. Let's go. Arra nincs semmi, és erre kell tovább menni. Oh. Let's go, 5 potion. Biztos nem fogok agyvérzést kapni ettől a fight-tól, mert nem úgy néz ki. Aha, de pont úgy néz ki, amitől agyvérzést fogok kapni. Aj, de szeretem, amikor izé... Oké, egy megvan. Ennyi? Nem fogom belandolni egy óriás izé. Egy óriás lovag.
Wow. Itt lehet törni az orvot, amiközben charge-ol fel. Mivel lehet széttörni az orvot, miközben charge-ol fel? Ez van. Az mit csinál? Oké, tehát hogy alapban lehet találni, érthető. Ez baj. Az jó. Az logikus, csak szólok. Az piros, nem pedig izé. Elsőre. De jó vagyok. What a relief. Revelio. Ups. Ezekkel a szakadékokkal nagy problémáim vannak. Megint itt vagyok az óriás csókánál. Most van nála láda. Megy ide, haszontalan kesztyű. Megnézhetjünk megint egy emléket. Let's go! Írj! Nightmare, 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 nightmare! Gyerünk, tüsszents bele a tálba. Six mix!
nézzük, milyen emléket látom. I must say I'm curious to hear of Isadore's travels. Do come in. Please, have a seat. Isadora, we are all most intrigued to hear. We're ready. I've something to show you. Father, these are my colleagues from Hogwarts. Father hasn't spoken since my brother died. On my travels, I confirmed that which I've always believed. That we have the power to take away pain. Isadora. What have you done? I took his pain. This is uncharted magic, Isadora. You can only see what has been sealed in the jar, and we do not know what power that may hold. But the traces of that magic are different from what I've seen before. Thank you. Arról beszélnek, hogy a Chelsea megtanult elvenni a fájdalmát az embereknek, és a Véncsóka pedig azt mondta, hogy azok a jelek, amiket... hát az a varázslat, amit kivett belőle, az sose látott még ilyen varázslatot előtte a Véncsóka. You're back. And in one piece, no less. It is good to see you again. Professor Rookwood told me about what happened at Rookwood Castle. In light of the dire circumstances in which we find ourselves, it is most fortunate that someone so competent is following this path. Thank you, Professor. I shall keep this second artifact safe, as you've advised. Good. Are you ready to move on? What was the glowing stand that Isadora pulled from her father's chest? It was pain. You will understand more about her actions as you complete the trials. De jó, a fájdalmat húztuk ki az apjából. In that case, introductions are in order. PS1-es Harry Potter. Nem is tudom, miért nem ad kedvet PS1-es Harry Pottert játszani. Mistress, Neve Fitzgerald. És most bemutatnak Fitzgeraldnak. Egy vörös hölgynek. How do you do? I must say that I was not entirely surprised to learn that a student had been completing the trials. I've always believed Hogwarts students capable of anything they set their minds to. Thank you, Professor. It's a pleasure to meet you as well. I am certain that you are more than capable of completing my trial. However, I must first, how shall I say, prepare the location of your next trial. We trust your judgment, Professor Fitzgerald. You should know better than anyone how to manage the inconvenience of, well... A vainglorious and exasperating headmaster? Indeed I should. I shall confirm that everything is in order immediately. Of course. Professor Fitzgerald needs some time to clear the way forward. Until then, you should continue to hone your magic. If you learn more about Ranrock and Victor Rookwood's activities in the meantime, please let us know. Very well, Professor. Na, amíg előkészítik az izét, addig menjek tanulni tovább. I know. Continue to hone my magic. You do learn quickly. Hopefully you will soon hear from Lodgok as well, and we shall learn how he fared with the helmet you retrieved. Well done today, as always. We shall speak again soon. Miért érzem azt, hogy meg fog halni a mesterünk?
havazik. Ott a bakja. És felkeltem az ágyba. Igazából 3 nap telt el azóta, hogy megérkeztem. Szerintem nem biztos, hogy Mina már itt van, vagy még itt van. Mint ha mondta volna, hogy elmegy valahova. Most még várunk egy kicsit, hogy megkapjam az összes questet. Natty told me about your run-in with the poachers. I have some news about them as well. Can you meet me soon? I fear that some of what I uncovered has to do with you. When you have a moment, please stop by the room of requirement. Deke mentioned you might be interested in learning how to breed beasts. Yeah, mostantól lehet majd dugatni állatokat. Van még valami? Sebastian nem akar velem beszélni. Biztosan lesz idén is bál. Elhívhatna, meg ilyenek. Na mindegy. Srácok, zseppénzt. Milyen zseppénzt szeretnétek kapni? Hoppá. Milyen 27-es szintűek leszünk? Dark Arts. Ó. Oh. Adészékanom miatt? Hát zseppét csak akkor kaptak, hogyha helyettem viszitek el a kanont. Na jó van. Viszont srácok, lelövöm a streamet. Majd délután még jövünk a srácokkal valami kis streamecskével. További jó délt mindenkinek, jó étvágyat mindenkinek a kajájához. És ennyi. Köszi szépen, hogy néztetek, és majd találkozunk később. Húzzam ki délig, már nem húzzam ki délig, már meg kajálni szeretnék, éhes vagyok. Sziasztok!